Sziasztok, Gergő vagyok, a vendégem Gábor. A mai napon baleset-kártérítési sikersztorikat és tippeket, kulisszatitkokat osztunk meg, mire érdemes figyelni, ha már beütött a baj. Beszélgettünk elég sok esetről, ebbe egy, ami nagyon megfogott, történt egy tolatásos baleset. Akkor itt térnék ki arra, hogy családon belül ha történik ilyen sérelem, akkor azzal mit lehet csinálni? Ezt kifejtenéd, kérlek a nézőknek. Igen, volt tipikusan egy ilyen esetünk. Képzeld el, Gergő, hogy az történt, fiú tolatott, és az tolatás közben az édesanyját gázolta el. Képzeld el ezt a helyzetet, és sajnos annyira szerencsétlenül sikerült ez a tolatás, hogy bele is halt az anyja sérüléseibe. Borzalmas. Igen, gyakorlatilag azt kell, hogy mondjam, hogy engem is nagyon megérintett lelkileg, de amit tudtunk ebben a helyzetben, ebben az esetben azt megtettük, és igaz, hogy az anyukát már nem tudtuk visszahozni, mert ahhoz mi kevesek vagyunk, viszont a kártérítés szempontjából, amit lehet, azt el tudtuk intézni. És a családtagok kártérítésben részesültek, ugyanis ilyenkor gyakorlatilag az összes hozzátartozó kártérítésre jogosult, aki a sértettel kapcsolatot tartott, akinek valamilyen kapcsolata volt a sértettel és egyenessági rokon. Ezt fel lehet egyébként dolgozni? Hát biztos, hogy nem volt egyszerű a fiúnak ezt feldolgozni, hogy az édesanyja halálát ő okozta. Érdekes volt ez a dolog, és erről majd talán egy másik podcast adásban fogok mesélni, hogy gyakorlatilag milyen jellegű tapasztalatokat szereztem. Ez nagyon sok évvel ezelőtt történt, nagyon sok száz, vagy talán 1000-nél is több ügyféllel ezelőtt, de azóta is bennem van ez az ügyfél, és azok a dolgok, amiket vele beszéltünk a baleset után, ez engem nagyon megérintett lelkileg. Elhiszem, azért ez nem egy mindennapi. Nem, egyáltalán nem volt az. Több szempontból sem. Hogyan kérsz pénzt arra a bíróságon, hogyha valaki nem talál párt? Említettél nekem egy ilyen témát is. Igen, és ennek kapcsán ragadnám meg a lehetőséget, hogy elmondjam, hogy itt fontos kérdés maga a közrehatás is, ugyanis pont volt egy ilyen esetünk, egy kis hölgy esetében, aki a párját veszítette el, a nagy szerelmét. Gyakorlatilag ő volt a nagy szerelme, tőle született egy kislánya, és gyakorlatilag elveszítette egy balesetben. Ez több szempontból is egy nagyon tanulságos eset volt nekünk is, és a kártérítésnek valamilyen szempontból az iskola példája, amit itt el tudtunk érni, ugyanis úgy indult a történet, képzeld el, Gergő, hogy a biztosító első körben 80%-os közrehatást megállapítva akart fizetni. Ez azt jelenti, közrehatásnak hívják ezt, amikor azt mondják, hogy mindkét fél hibás valamilyen szempontból a balesetben, a sértett is tevőlegesen tett azért, hogy ez a baleset vagy bekövetkezzen, vagy ennyire súlyos legyen. És ez a tevőlegesség ebben az esetben abban merült ki, hogy gyakorlatilag egyrészt nem kötötte be magát, másrészt pedig egy olyan kocsiba ült be, amiben nem lett volna szabad beülnie, mert olyan állapotban volt az autó. Maga az egész esemény gyakorlatilag többszörösen szerencsétlen körülmények között történt. Sajnos a baleset vége tragédia lett, a kishölgyet olyan szinten megérintette ez a dolog, és olyan szinten negatívan érintette, hogy azóta is párkeresési problémákkal küzd. És ami a mi szempontunkból azt kell, hogy mondjam, hogy egy sikersztori volt, hogy ebből a közrehatásból, ami eredetileg úgy indult, hogy a biztosító 80%-os közrehatást állapított meg, hogy a teljes kártérítési összegnek, amit kaphatott volna, csak a 20%-ára lett volna jogosult. Ebből igen-igen sok szakmai munkával és hosszú idő alatt sikerült elérni azt, hogy ezt a 80%-ot sikerült letornázni 20%-ra. Gratulálok. Azért ez Köszönöm. Nem kis munka volt. Igen, ez nekünk is egy komoly sikersztori volt, és ami nagyon-nagyon jó érzés volt még, hogy a kishölgy a kártérítésből tudott venni magának egy ingatlant. Igaz, hogy ez a párját nem hozta vissza. Ez való igaz, de ahogy mondtam, ehhez sajnos mi kevesek vagyunk, hogy őt vissza tudjuk hozni. Csak a magunk szerény lehetőségei között tudunk segíteni abban, hogyha baleset már megtörtént, akkor gyakorlatilag ami járhat, illetve ami kibirkózható, az gyakorlatilag elintézzük a sértett részére, illetve a családtagok részére. Akkor a maximumot kihoztátok belőle. Igen, beletettünk apait, anyait, és úgy gondolom, hogy érdemes volt. Egy másik eset is nagyon megfogott, egy segítő megállt segíteni, és végül ő sodródott bajba. Igen.
Bevallom őszintén, ez az eset is azok közé tartozik, amik érzelmileg nagyon megérintettek. Már csak a sérülés súlyosságából adódóan is, és hát magából a helyzet szerencsétlenségéből is szintén. Történt ugyanis az, hogy autópályán gyakorlatilag egy ügyfelünk megállt segíteni egy bajba jutott autósnak, eközben történt egy baleset, egy másik autós elsodorta. Sajnos nagyon-nagyon súlyosak voltak a következmények, amputáció és egyebek. Nagyon nem szeretnék belemenni most ennek a családi és érzelmi részébe, mert erre talán ez a mostani podcast lehet, hogy kevés lenne. Ez az ügy jelenleg is folyamatban van, és a végénél vagyunk, és nagyon bízom benne, hogy a maximális kártérítést fogjuk tudni intézni a családnak. És ilyenkor melyik biztosító fizet? Az, aki elüti, vagy akinek segített volna, vagy ilyenkor ez hogy működik? Ilyenkor az okozó biztosítója az, akihez benyújtjuk a szakmailag magas szinten elkészített kárigényt. Gyakorlatilag az elejétől a végig visszük az ügyet, a maximális kártérítési összegig nem állunk meg. Ennyi baleset és kártérítési ügyben volt esetleg olyan, amikor te is érintett voltál ebbe az egészben, nem mint külső szemlélő élted át? Valóban több száz, vagy talán több ezer sérültnek tudtunk már segíteni az eddigi 16 év folyamán, amióta végezzük ezt a tevékenységet. És köszönöm a kérdésedet, jó a kérdés, mert volt olyan eset, amikor belülről is megéltem ennek a másik oldalát. Azt tudni kell, hogy teljesen más kívülről látni egy ilyen kettétört karriert, egy megváltozott élethelyzetet, és úgy segíteni, és teljesen más ezt megélni belülről. Én nem mint sértettként értem ezt meg, nem én voltam a sérült, hanem a kedves páromat érte egy ilyen baleset, egy közlekedési baleset, ami ráadásul elég szerencsétlenül sikerült. Hát nehéz erről beszélni, de megmondom őszintén 10% esélyt adtak arra, hogy túléli ezt a balesetet. Aztán amikor kiderült, hogy túlélte a balesetet, akkor gyakorlatilag közölték, hogy rendben van, hogy túlélte a balesetet, de nagy valószínűséggel maradandó agykárosodást fog szenvedni. Hogy tudtad feldolgozni, vagy mit tettél? Milyen gondolatok voltak benned? Mi lebegett a szemed előtt? Ebbe inkább nem menjünk bele. Nagyon nehéz volt ez időszak. Gyakorlatilag végig ott voltam az ágya mellett. Hál' Istennek, hogy happy end lett a történet vége. Gyakorlatilag minimális maradandó, illetve nem mondanám azt, hogy minimális, tehát volt neki maradandó összszervezeti egészségkárosodása, de hál' Istennek inkább úgy fogalmaznék, hogy olyan jellegű, amivel teljes életet tud élni, és együtt tud élni. Tehát az életminőségét olyan durva mértékben nem befolyásolja, amilyen baj esetlegesen lehetett volna belőle. Teljesen más volt gyakorlatilag ezt belülről látni, teljesen más volt megélni ezeket a napokat. Egy év volt egyébként a felépülési ideje, és hát azóta más szemmel, még másabb szemmel nézem én is a sérültek ügyeit. Addig is maximálisan beletettem mindent, és azon voltam, hogy 100%-osan oda tegyem magam, de azóta ez a 100% ez talán inkább ilyen 110. Persze azért más, amikor az ember is átéli azt. Igen. Bár örülök annak, hogy azért volt benne tapasztalatod, meg hogy tudtál mihez nyúlni, bár azért mindig szeretné az ember, hogyha nem kellene saját magának vagy a családtagjának is ilyen esetben segíteni, mert nyilván ez már a rossz, a betörtént baj után próbáljuk enyhíteni a károkat, nem pedig megelőzni. Itt egy nagyon picit kitérnél esetleg a megelőzés, vagy mit javasolsz? Meg lehet egyáltalán ezeket előzni? Vagy? Hát mindenek előtt, még mielőtt erre a kérdéskörre rátérnék, azért azt elmondom, hogy nagyon-nagyon sokat tanultunk ebből a dologból szakmai szemmel is. Tehát ahogy mondtam, nagyon más volt belülről megélni ennek a másik oldalát. És én személy szerint részemről azt tudom mondani, hogy a baleset megelőzést egy kiemelten fontos dolognak tartom. Gyakorlatilag annyi kettétörött életet láttam, és annyi kettétört karrierrel találkozom, és annyi megváltozott élethelyzettel, hogy gyakorlatilag én folyamatosan posztraumás stresszes tünetekkel autózom.
amikor most ide a stúdióba jöttem, akkor is folyamatosan azt néztem, hogy ki fog belém jönni, ki jön túl közel hozzám, miért nem tartják meg a követési távolságot. Nekem ezek a dolgok sokkal jobban előjönnek, mint esetleg egy átlagembernek, mivel ugye napi szinten találkozom ezekkel a megváltozott élethelyzetekkel, és ilyen szempontból gondolkodtam is rajta, hogy lehet, hogy érdemes lenne indítani egy YouTube csatornát, vagy egy podcast sorozatot ebben a témakörben. Erre sajnos időhiányában eddig nem került sor, de kiemelten fontosnak tartom azt, hogy körültekintően közlekedjünk, ami nagyon-nagyon nagy probléma, folyamatosan találkozom vele, hogy gyakorlatilag nincs meg betartva a követési távolság. Sok esetben olyan jellegű előzésbe belemennek autósok, amit nem kellene bevállalni 10-15 másodperces előnyért. Ezt napi szinten tapasztalom. Higgyék el a kedves nézők, hogy nem ér annyit a családunk vagy mások egészségének a tönkretétele, hogy nyerjünk 5-10-12 másodpercet. Aztán persze ezzel az autóval 8-10 kilométer után találkozom a következő kereszteződésben vagy sorompónál, ott van előttem, 20 cm-rel van előrébb tőlem, és gyakorlatilag nem fog semmivel hamarabb leérni, mint én. Tehát nincs értelme ilyen szempontból kockáztatni. Majd szerintem érdemes a telefonozásra, az vezetés közben való telefonozásra is kitérni, mert az nagyon sok embert érinti. Te egyébként szoktad? Én minden esetben vagy kihangosítót használok, vagy ilyen Bluetooth fülest. A mai világban már viszonylag csekély összegér lehetőség van arra, hogy ezt a problémát megoldjuk. Valóban a telefon hozzánk nőtt, az életünk részévé vált, a kapcsolattartás ugye a mindennapok része, nem is tudunk ennélkül élni, van akinek a munkája függettől, van akinek egyéb magánéleti dolgai, nem tudjuk nélkülözni, viszont mindenkit arra buzdítok, hogy használja bátran ezeket a technika adta lehetőségeket, mert a mai világban már kevés pénzért lehetőség van arra, hogy ezt a kockázatot ne kelljen fölvállalnunk. Autókban is, az új autókban már szinte alaptartozik a Bluetooth-os kihangosító, illetve viszonylag csekély összegért 8-10 ezer forintért lehet venni olyan jellegű Bluetooth füleseket, amivel az ilyen jellegű problémát meg lehet oldani. Akarat kérdése kizárólag. Köszönöm szépen. A kedves nézőket meg szeretném kérni, hogy a komment lehetőségnél írják meg, hogy milyen témákat fejtegessünk ki a következő alkalommal, mert azért a Gábor mögött mégis 16 év szakmai tapasztalat és tudás van, hogy biztos vagyok benne, hogy tud olyat mondani, ami érdekes is lehet, illetve hasznos is számotokra. Köszönöm, Gergő, a lehetőséget, és minden kedves nézőnek balesetmentes utazást kívánok.